Az etetőanyag mai nap is Coolcarp mixes etetőanyag keverék lesz, őről TTX-en összekeverve sajtos etetőanyaggal. Tegnapi napon is ezt használtam, kis dobozkába visszatöltöttem, hűtőbe tároltam az este, így teljesen jó. Van ebben még csemegekukorica, egy kevés csont is, egy tökéletes állagú még, ez a mai napi horgászatra ez pont elég is lesz. És akkor az etetőkosárba megy még abból a erjesztett kukoricából, amivel letettem is, illetve a sajtos etetőanyag. Másik szerkóna csali erjesztett kukorica 2 szem, amivel letettem is, és a kosárba ugyanúgy megy nagy adag kukorica és a sajtos etetőanyag. Ez a recept úgy néz ki, hogy beválik. Kész is, mind a 2 szerkó bent, megetetve a terület kukoricával, úgyhogy villámgyorsan el tudok most már készülni. Tényleg egy megérkezéstől számítva egy 10-15 percen belül minden felszerelés ki van pakolva, ami kell. Megetetve a terület, szerkók felcsalizva, bedobva, úgyhogy jöhetnek is a nagy pontyok. Hoppá, hoppá, hoppá! Éppen szerelek. El is húzta gyönyörűen egy ponty. Hú, fűzött kukorica. 4 szem van rajta. A botot görbítette lefele, még jó, hogy észrevettem. Nem rántotta át az ágason. Jó hal lesz. Csak bejött a ponty. Négy szem fűzött kukoricát vett föl. Szépen tartja magát kint a sodrásba, a benti részen. Ez a jobbik verzió, amikor ott kint marad a hal. Aha, van még ott erő. Ajjaj. Jó hal lesz az. Jó bizony. Hát nem is tudom, mennyi ideje fáraszthatom. 10-15 perce biztos. Hát ez valami betyár erős egy hal. Egyszerűen nem bírom közelebb húzni ennél. Legalább látnám, hogy buborékot enged neki, és akkor tudom, hogy már a végét járja az erejének, de nem. Na most lesz az enyém. Hát lehet, hogy itt a negyedik 10 kg feletti pontyom. És megvan. Azt az eget. Hú, de kemény küzdelem volt. Hát ez lehet megvan megint a 10 feletti kezem, lábam remeg. Hú, itt sopánkodtam már az előbb, hogy ez a mai nap, ez nem az igazi. Hát. Akkor mi lenne, hogyha az igazi lenne? Azt a betyárját. Mekkora ponty. Remek. Fertőtlenítés. Bár nem hiszem, hogy egy ilyen vékony akarástól bármi baja lenne. De azért biztosan, hogy biztos. Ezen nem újjon. Halnak az egészsége. Gyors mérés. Azért még mindig beremegősödik a kezem ilyen fogás után, de hát így a jó. 10 kg 58, ami azt jelenti, hogy 8 kilós a ponty, nincs meg 10 kg. 2,5 kg a pontymac súlya, tehát hát azért ennek is nagyon örülök. Gyönyörű 8 kilós tőponty innen a Tiszából, félelmetes küzdelem volt.
Ezek a halak erősebbek, mint a 10 kg felettiek, ezek a 7-8 kilósok nagyon keményen tudnak menni. Szuper! Na gyere haver, mehetsz vissza. Biztos, hogy jól el van fáradva, úgyhogy szépen lassan fogom visszaengedni. Ezt csak így a fejét tudom a vízbe rakni, hogy vegyem kis oxigént a kopoltyún keresztül be. Akkor mutatja majd a magabiztosság jeleit, akkor majd mehet. És el is úszott. Ez az.